Na, hellóztok, sziasztok! Én Lili vagyok, és most survivalezni fogunk a Legendary MC-n, vagyis hát egyjátékos módban. És sajnos Zoe nem tudott eljönni, de mondjuk nem is tudtam volna vele játszani egyjátékos módban, vagy a survivalt, mivel nincs Hamacsim, meg amúgy se ért rá most, de lesznek sokféle videó, de leginkább úgy így együtt fogunk videózni, de Zoe, nem Petrát akartam mondani, az is egy barátnőm, de ja. Igen. Na és akkor az lesz, hogy most egyedül fogok survivalezni, de lesz úgyis, hogy én egyedül videózok. Meg Zoe is fog úgy, meg úgy is lesz, hogy együtt. Na igen, de most survivalezni fogunk. Na igen, már ezt elmondtam. No hát, kezdjük is, hát legyen a videó. Játék most túlélő, akkor legyen az a generátor, hogy jaj, rosszul írtam. Rakom ezt a csalások engedélyezést. Bocsi. Már muszáj. A bónuszláda nem kell. Kész. És új világ létrehozása. Ha ti is ezt beírjátok, akkor nektek is ez a világ fog jönni. Bocsi, ha így hallatok a háttérben, hogy így ilyen ropogtatásokat ezek. És ha valami ásításokat hallatok, akkor meg ugye reggel van, és most vettem fel a videót, és hát most veszem fel, ja, jó, hát tele vagyunk nyuszival, hát de szavannán kezdtünk, ez a gáz. Na, de már van egy csomó kaja. Aua. Hello, malacka. Van már 8 fel. Bocsi, hogy ez milyen a skinem, nem tudom másikra megcsinálni. Ez a legendary nem működik. Na hát menjünk el bányászni, meg oldakolni. Hát nem.
Bocsi, ha nem beszél sokat, de mondjuk nincs mit. Hát, majd csinálok egy Facebook oldalt, és ja, azon ugye benne lesz Zoe is, és az a lényege, hogy írjatok majd kérdéseket is, majd Zoe-val ugye megcsináljuk, válaszolunk. Majd lent lesz a leírásban, hogy mi a Facebook oldal. Meg lent lesz az e-mail címünk is, hogyha szeretnétek nekünk privátba írni. Hát reméljük nem rossz kommenteket, de nem lesznek azok, és reméljük, hogy inkább jó kommentek lesznek. Ja. Na hát, van is 29. King, csinálom funk, vagy mi az? Tévesztés vagyok, kövünk van, csinálok már majd egy kemencét is. Szerintem úgy lesz ez a rész, hogy ebben még csak így kaját szerzek, ami nem kezdtem el építeni a házam. Aj, de jól elment ez a malacka. Ödön. Húsika. Hoppácska, ott egy gyendörben, nem akarok vele találkozni. Nem meghalok. Szerintem most egy kicsit békésre rakom. Bocsi, srácok, de muszáj, mert nem akarok egyből meghalni. Nektek akarok jót, csak hogy úgy akarok nektek, hogy legyen már fent nektek jó videó, hogy ne kezdjek már újra megint egy sorozatot, mert ja. Ez jó sok szín most egyébként. Jó, hogy már nem szénbánya van itt. Ebből biztos lesz egy 64-es. Már vasunk is van. Na, jó sok. Nincs. Fú, már lassan vége ennek a videónak. Ezt a szenet kibányászom, és akkor vége lesz. Ja. Nem mondanám azt, hogy naponta lesz videó, mert ugye mi most 6-osok vagyunk, és most gyakorolnunk kell a kompetenciára, és szépen meg lesz egy ilyen versmondó verseny, és ja. Oh. Nem lesz elég az idő. Hát na, ennyi lett volna ez a videó mára.